Tisztelt vendégeink, köszöntöm Önöket a Fecskepart óvodában. Köszöntöm vendégeinket, Hídvégi József urat, Fonyód város polgármesterét, Erdei Barnabás alpolgármester urat, a képviselőtestület megjelent tagjait, társintézmények vezetőit, az alapítvány megjelent tagjait, nyugdíjasainkat, szülőket, rokonokat és a nagycsoportos gyermekeinket, akik itt felsorakoztak, hogy utoljára még társaikkal együtt búcsút vegyenek egymástól, óvónéniktől, dajkanéniktől, áginénitől és az egész óvodai élettől. Az óvodás gyermekek életének fontos állomásához értünk. A nagycsoportosok elbúcsúznak óvodájuktól, és ismét lezárunk egy évet. Miért fontos a 6 éves gyermek számára ez a nap? Azért, mert életük gondtalan szakasza itt ér véget, ahol a játék volt a legfontosabb tevékenységük. Ősztől komoly iskolásként tekintünk rájuk. Kedves búcsúzó gyerekek! Elérkezett az idő, amikor elbúcsúztatok az óvodától, ahol 3-4 évet eltöltöttetek. Talán mi csodálkozunk a legjobban, hogy milyen hamar eltelt ez a pár év. Még egész picik voltatok, amikor legelőször beléptetek az óvoda kapuján. Egy pillanatra sem engedtétek el édesanyátok kezét. Szemetekben a várakozás mellett pici aggódás, és nem egyszer egy-egy könycsepp is csillogott. De hamarosan rájöttetek, hogy az óvodában sokat játszunk, és észre sem vettétek, hogy közben mennyi mindent megtanultatok, megismertetek. Szép lassan a második otthonotok lett az óvoda. Sok szép időt töltöttetek együtt, jókat játszottatok, és barátokat szereztetek. Nagyon jó látni, milyen nagyok, ügyesek és okosak lettetek. Jó érzés számunkra, hogy sikerült megszerettetni veletek a mozgást, éneklést, rajzolást, verselést, számolást. Kívánjuk, hogy érezzétek jól magatokat az iskolában, sok ötössel, dicsérettel térjetek haza. Bízunk benne, hogy az óvis évek szép emlékként maradnak meg számotokra, és mindig szeretettel gondoltok majd vissza ránk. A tanítónéniknek sok türelmet, erőt, egészséget kívánunk a mindennapi munkájukhoz, szüleiteknek gondos odafigyelést, törődést és jó egészséget kívánok. Tisztelt jelenlévők! Egy másik búcsúzásra is sort kell, hogy kerítsek. Nyugdíjba vonuló kollégáimtól szeretnék elköszönni, mégpedig néhány gondolattal. Ildikó, Margit néni, Zsuzsa néni. Egy pálya útja véget ér. A gyors vonat megáll, a búcsúzó utitás más vonatra száll. Az idő vonatán lassan döcög tovább, és aki néz az ablakán, nem fut el úgy a táj, ahogy elfutott az ifjúság. Az ember a múltba ezerszer visszanéz, és szeretné újraélni mindazt, ami szép. Lassítaná az időt, és megállítaná a legszebb perceket, de az időkerekét megállítani nem lehet. Amilyen hosszú volt az út, annyi szépet rejt a múlt. Ahogy este a nap leszáll,
úgy válik múltá a jelen, míg pirkad a hajnal, a jövő csak sejtelen. Az ember a múltba ezerszer visszanéz, könnyűnek látszik a búcsú, de a búcsúzás mindig nehéz. Örömteli és hosszú-hosszú egészségben gazdag, békés, nyugdíjas éveket kívánok a Fecskepart óvoda és bölcsöde minden dolgozója nevében. És most szeretném megkérni polgármester urat, legyen segítségemre az ajándékok átadásában. Először szólítanám Paucsa Lászlóné Ildikót. Debit Józsefné Margit néni. Sorban Stepik István Gézáné és Zsuzsa néni. Polgármester úrnak köszönöm a segítséget, és még azt gondolom, tartozom köszönettel néhány személynek, mégpedig azoknak az SMK szülőknek, akik az elmúlt években segítették az óvoda életét, és én is hálásan köszönöm az elmúlt 5 hónapot, hogy együtt dolgozhattunk, és segítségemre voltak. És szeretném a jelképes színpadunkra hívni Budainé Villányi Anitát, Kizil Adrián, és Zsombokné Marjai Máriát. És eljött az a pillanat, amikor örömmel átadom a színpadot a ballagó gyerekeknek. Fogadják szeretettel az elköszönő műsorukat. Kapuk szó, kirándulni volna jó.
síkot faragni, hűszalóval lovazni, ákon bokron álltan, áton háti zsákkal, menni, mentek élni, este hazatérni. Tóth Júli, óvodai búcsúzó, a kezünkben virágcsokor, kis szívünkben szeretet. Megköszönjük azt a sok jót, amit kaptunk tőletek. Óvónéni, jaj, de sokszor az öletbe vettél, vigasztaltál, mikor sírtam, vagy velem nevettél. Meseország száz csodája. Megmutattad szívesen. Türelemmel kedvesen. Véget ér most mesejáték. Várjánk az iskola. Óvó néni, dadus néni, nem felejtünk el soha. Csanádi Imre búcsúzás. Hely óvoda, óvó nénik, nem maradok tovább én itt mi soká nem maradunk, vár az iskolai padunk. Vége szakad a szép nyárnak, iskolába könyvek várnak, betűk hívnak útra kelni, a világot megismerni. A nagy idő elérkezett, búcsúznak a 6 évesek. Búcsúznak az óvodától, mint fészkétől, fecsketábor. Köszönjük a gondviselést, felnevelést. Elindulunk, nem időzünk, de fészkünkre visszanézünk. Donási Magda búcsú az óvodától. Kicsik voltunk, nagyok leszünk, hívogat az iskola. Csingiringi, gyertek, gyertek, szól a csengő szép szavak. Megyünk én ma, hol ne mennék, kedvezik ám a betűk, de azért óvodásként mégis könnyes a szemünk. Hát de jó volt ide járni, ugye bizony gyerekek? Óvó néni akárcsak az édes anyánk sajátat. Az ajtóig ágaskodtam, most eljeljem könnyedén. A kicsiknek most én mondom, te is magnas kisöcsém. Kicsik voltunk, nagyok leszünk, hívogat az iskola, de téged, szép óvodán, nem felejtük el soha. Csíva, híva, csengő. 3 éves múltam éppen, eleinte sírtam, féltem. Eltelt 1 év, 2, 3, hagyj el, tya ég a tortámon. Gyorsan szálltak el az évek, már nem sírok, nem is félek, sőt, ha még engednétek, itt töltenék néhány évet. Tudom, ezt nem lehet, meg is értem, és elmegyek. Vágyom is a sok tudom.
kiadásra vár a tankönyv Irka táska. Csengő hív a tantermekbe, vár a betű, számok, lecke. Óvónéni kis pajtások, néha azért visszajárok. Kopog, kezében egy levél lobog. Képzeljétek, nekem írták reddes betűt, és nem csak firkát. Az iskolából érkezett, rajta sok pont is ékezett. Elsős leszek, ez áll benne, szerintetek igaz lenne? Lári-fári, hisz ezt én? Végre iskolában megyek én. Táskámat majd teleteszem, és emlékeim előveszem. Mennyi öröm, mennyi tudás, fogócska és versenyfutás. Mesevilág, sok-sok nóta, amit dúdolok évek óta. Minden nap majd velem lesznek, ha félek, bátorrá tesznek. Küldök nektek sok levelet, és ráírom az összes nevet. A postás majd nektek zörög, ovis csengő halkan csörög. Gondoljatok akkor rám, szeretelek óvodám. Tudás, Eszter, iskolások leszünk, a tarisznyánkkal útra kélünk, bátortalanul hisz félünk. Mese helyett matek lecke, ki tudja, hogy nehéz lesz-e. Játékoktól búcsút veszünk, hiszen mi már nagyok leszünk. Sok emléket zsebre raktunk, és gondoskodást, amit kaptunk. A kis székünk üres marad, sok ovis év messze szarad. A botunkban a szeretet, így elviszünk egy szeretet. Kedves udvar, kedves szoba, ez volt aztán a nagy csoda. Óvónénik ég veletek, büszkék ránk, most legyetek. Ovi búcsúztató, most, hogy ilyen nagy lettem, vár az iskola. Elbúcsúzom tőletek, viszlát, óvoda. Szép emlékek, nagy élmények, nem szállnak tovább soha. Visszajövök, elmesélek, milyen az iskola. Mentovics Éva, búcsú az óvodától. Első nap az óvodába, sídagáltam, úgy tudom. Csodogáló könnyeim közt, mosolyt láttam arcodon. Ölve vettél, szívolgatta, megfogtad a kezemet, megtövitt a mosolyodból, sugárzott a szeretet. Tyúkanyúként óvtál minket, tanítgattál, neveltél, játék közben számtalan szól, velünk együtt nevettél. Óvónénik, tadusnénik, kispajtások óvoda, itt töltött szép éveket, nem felejtjük el soha. Thank you.
csak bújjatok rajta. Nyisd ki, rózsám, kapudat, kapudat, hadd kerüljen, váradat, váradat. Szikta, szikta, péntek, szerelem csütörtök, dob szerda. Búj, búj, zöld ág, zöld levelecske, nyitva van az aranykapu, csak bújjatok rajta. Nyisd ki, rózsám, kapudat, kapudat, hadd kerüljen, váradat, váradat. Szikta, szikta, péntek, szerelem csütörtök, dob szerda. Búj, búj, zöld ág, zöld levelecske, nyitva van az aranykapu, csak bújjatok rajta. Nyisd ki, rózsám, kapudat, kapudat, hadd kerüljem, váradat, váradat. Szikta, szikta, péntek, szerelem csütörtök, dob szerda. Főke tánc, kikerekítem, bekerekítem, főke tánc. Főke tánc, kikerekítem, bekerekítem, főke tánc. Főke tánc, kikerekítem, bekerekítem, főke tánc. Ezer színben száz virág összekötik pántlikát. Olyan most az óvoda, mint egy csodás palota. Ballagás az ünnepünk, iskolába mehetünk. Óvónénink dadusunk, ősztől mi már tanulunk. Jön helyettünk sok gyerek, kicsik lesznek kedvesek. Egy kérésünk van csupán, gondoljatok néha ránk. Ám a sok vidám napot, melyet az óvodám adott, elfeledni nem fogom, ezt már biztosan tudom. Kovács Barbara, sokan mondogatják. Sokan mondogatják, megnőtt ez a gyerek, bizony megnőttem, iskolás leszek, nem tudom, ennek most örülnöm kéne, biztosan, de én nem örülök mégsem, nem szeretném itt hagyni az óvodát soha, nem tudom, hogy milyen is lesz az az iskola. Barátaim közül is sokan itt maradnak, az iskolában idegen gyerekek fogadnak. Új nénik, új bácsik, tanárok azt hiszem, jobb volna az óvónénit is magammal vinnem. Vagy ami még jobb, tudom a megoldást, idehozom az óviba az egész iskolát. Úgy-úgy is már én már nagy vagyok. Ide látom óvodában, most készül a kiskolába. Egy szomicsás ballagok, mert hogy én már nagy vagyok. De baráti óvodásnak tudom, mondd, hogy amíg a nem is sok egy kicsi leszek, de nem semmi majd azt hiszem, hogy jól éreztem magam én is, óvó nénik, Dajka nénik. Játékok és gyerekek, udvar, Isten veletek. Mit csináljak, menni kell, mi vár majd sok siker. Meglátjátok, megígérem, visszajövök, elmesélem. Micsoda boldogság, iskolába megyek. Titkokat tárok föl, akár a nagyok. Együtt fogunk járni reggel kézen fogva, ám megígérem nektek, minden este elmesélem szépen, mi történt napközben. Elárul!
mosolyog, szívünk egyik fele, még sokáig az ovinka lesz tele. Kata, elbúcsúzunk. Ovó nénik, Dajka nénik, kedves kis barátok, szeretettel emlékezünk vissza majd rátok. Szól a csengő, minket hív, emlékeink szépek. Óvodán kapuja nyitva áll, zeng a búcsú ének. Kinőttem az óvodát. Kedves óvónénik, dadus nénik, anyukám és apukám. Elfogytak az óvis napok, kezdhetem az iskolát. Szerettem ide járni, hallgatni a meséket. Tündérek és királyfiak országába repítek. De most már kicsi a szék, az ágy, kidőttem az óvodát. Vár egy másik csoda, a nagy-nagy iskola. Így hát most elbúcsúzom, itt hagyom a mosolyom. A jelem a fogason, a kicsiknek átadom. Óvodámnak sok szép éve, szívemben marad emléke. Mercikével vidám játék, nem is lehetett ő másé. Sétakorra párja voltam, fényképezni is én szoktam. Jó volt nagyon ide járni, a játékokba beszállni. Beszálltam és kiszálltam, Lalikára vigyáztam. Mindig megmondtam a tutit, szeretem is én a dudit. Elmegyek az iskolába, vigyázzatok Lalikára. Jaj, de örül a mami, iskolába megy a mi. Elmegyek az óvodából, köszönetet mondok. Vigyázzatok majd egymásra, ne legyenek gondok. Békítettem kicsit nagyot, vitát sose hagytam, ti nektek én szeretetet olyan sokat adtam. Csiripcsőrrel együtt lenni én szeretek, vidáman játszhatok, ha nem leszek veletek. Óvis jelen hintaló, iskola ver, jaj de jó, jelen másnak átadom, óvodámat elhagyom. Készülök, mégis nagyon örülök. Tanítónéném vár rám, ugye kedves anyukám? Elköszönök tőletek, Isten legyen veletek. Thank you.
kis óvodám, sok vidnap után, itt a búcsúnak indul a csapat. Tisztelt jelenlévők! Nagyon szépen köszönjük, hogy megtiszteltek bennünket a mai napon, és most már átadhatják önök is a gyermekeknek ajándékaikat.